Tisztelt szekció elnökség, tisztelt szekció! A nevem Molnár Attila Károly, az ELTE PPK neveléstudományi doktoriskola hallgatója vagyok, és a témám az andragógia és a büntetés végrehajtás közös pontjaiban megtalálható ténykedések vizsgálata, az ott való fejlesztések lehetőségének a keresése. A problémám középpontjában a börtönökben élők társadalomba való visszatérésének a felkészülése áll, ennek a minőségének a megfigyelése, az ebben való ténykedés. A problémához hozzátartozik, hogy igen nagy számban a börtönökből szabadulók hamarosan visszatérnek a börtönbe. Ez azért valósul meg, mert a társadalomban valamilyen módon nem találják meg a beilleszkedést, a helyüket, és ezért ismét bűnt követnek el, és akkor ismét visszatérülnek a börtönbe. A börtönökben rengeteg olyan reintegrációs munka folyik, amire az andragógia oda tud figyelni, és az andragógiának egy nagyon jó terep a börtön, hiszen a magyarországi börtönökben az elítélteknek több mint a 99%-a felnőtt korú. Ebben keresem a vizsgálódást és a megoldási pontokat azért, hogy többet hozzunk ki a fogvatartottakból, hogy megszüntessük ahogy jeleztem, ezt a cirkulációt, hogy végre könnyebben beilleszkedjenek a társadalomba. Ehhez néhány olyan kérdés fogalmazódott meg a fejemben, hogy leginkább a büntetés szó, vagy a büntetés fogalom körül zajlik, hogy mi a büntetés maga, mi az, ami ebbe belefér, mi a célja, kit büntessünk, mivel büntessünk. És hogy ezt megértsem, leginkább a büntetések története felé pillantva gondoltam, és sikerült vele elsajátítani, hogy hova változott a büntetés az évszázadok során. Hiszen régebben abban merült ki a büntetés, hogy izolálták a fogvatartottat, félretették a társadalomból, bezárták valahova, és nem sokat foglalkoztak az ő egyéni igényeivel, illetve azzal, hogy hogyan fejleszthető ő, hogy a társadalom egy értékesebb része legyen a közösségeknek. Ma már sokkal inkább az dominál és előtérbe került, hogy az egyének a személy fejlesztésével lépjünk előre, abba az irányba, amit a problémám céljaként is megfogalmaztam. Ha a külsőségeket tekintjük, hosszú ideig láthatjuk például ezen a kis illusztráción keresztül, hogy a zárkák, vagy akkoriban még a celláknak a berendezése leginkább az embereknek a túlélését szolgálta, semmi olyan tárgy vagy segédeszköz nem állt rendelkezésre, amin keresztül ők ugye mindennapjaikat nagyobb minőségben tudták volna megélni. Ma már a büntetések céltudatosabb, pragmatikusabb megfogalmazása által sokkal emberhez közelibb, humanisztikusabb körülmények között élhetik a napjaikat a fogvatartottak, és nem csak, hogy komfortosabb az életük, hanem ezáltal egy kicsit közelebb is kerülnek a berendezési tárgyak jellege, minősége keresztül a kinti világ részleteihez. Ami a legnagyobb és a témámban a legfontosabb lépés a büntetés végrehajtás fejlődésében az, hogy előtérbe került a büntetett személyek belső intellektuális értékeiknek a fejlesztése. Magyarul színre lépnek a pedagógiai, andragógiai szerepek, és ma már minden fogvatartott biztos lehet abban, hogy a börtönön belül megtalálja az egyéni fejlődés lehetőségeit. Mondjuk úgy, hogy fogvatartotti csoportfoglalkozások, kulturális rendezvények, tantermi órákon keresztül juthatnak a fogvatartottak a tudásnak, illetve a kulturáltságnak egy magasabb szintjére. Az új büntetés végrehajtási kódex, tehát egy jogi fogalomról van szó, 2015-ben életbe lépéséig egészen eddig mi a felnőttek börtönbeli neveléséről beszélhettünk. Ez nem igazán felel meg az andragógia elveinek, hiszen a gyermekek a felnövekvő korosztályra illik inkább a nevelés szó. Most már a terminológia jobban is megváltozott, reintegrációról van szó, nem levelőtisztek, reintegrációs tisztek dolgoznak és fejlesztik a fogvatartottakat. Megkívánom vizsgálni, hogy milyen börtönprogramok vannak jelenleg
az intézetekben Magyarországon, és hogy ezeknek milyen fejleszthető mondjuk így gyenge pontjai vannak, amiben az andragógus esetleg szerepet vállalhat. Ennek érdekében, tehát már a küszöbön álló empirikus doktori kutatási résznek az előkészítés érdekében én már évek óta járok börtönökbe, és idestova, hát 2013 óta 4 éve foglalkozom fogvatartotti csoportokkal. 3x10 foglalkozásból álló csoportfoglalkozást szerveztem. Először 20, aztán 8, aztán megint 8 fővel. Ez a legutóbbi csoport most zárult be 2 héttel ezelőtt. A legutóbbi csoportomat hadd mutassam be néhány jellemzőik mentén. Nagyjából 30-40 év közöttiek voltak javarészt a résztvevők. Egy volt közöttük, aki nem fejezte be még az általános iskolai tanulmányait, és nem volt olyan se köztük, aki felsőoktatási diplomával rendelkezett volna. Szabadidejükben inkább tanulnak egyéni módon, nyelvet olvasgatnak, és hát azt is látni, hogy az én csoportomban 2 nem használta ki ezeket a lehetőségeket. Az én foglalkozásaimmal párhuzamosan a 8-ból 5 ember más foglalkozáson is részt vett. És hogy milyen formákat, milyen fogvatartotti csoporti formákat, foglalkozási formákat szerveztem. 3-félét a fókuszcsoportos beszélgetést, a filmklubot és egy meditációs alapgyakorlatokat tartalmazó formát. Mindegyikről egy-egy mondatban, hogy milyen visszajelzések voltak, és hogy ezek milyen keretet adhatnak nekem arra, hogy majd kiválasszam, hogy milyen jelenségeket vizsgáljak a közeljövőben. A fókuszcsoportos beszélgetésből leginkább az derült ki, hogy nagyon jó alkalom a fogvatartottak részére, hogy emelkedjen az önkifejezési szintjük. Azok a hallgatag emberek is, akik az elején még csak úgy egy első 2-3 foglalkozás alatt ültek és szemléltek, könnyebben bekapcsolódtak a beszélgetésbe, és egy kicsit így sokkal jobban alakult a csoportdinamika. A filmklubokon keresztül, és magán a filmek történetén keresztül a jelenlévő fogvatartottak mindig visszajelezték azt, hogy a film történetein át megérezték a saját életük történetét is. Rátaláltak a börtönbe vezető útra, rátaláltak arra a pontra, ahol elrontották, és felfigyeltek arra, hogy milyen társadalmi normákkal lehetne esetleg egyetérteni, abból a célból, hogy majd aztán a végén kint maradhassanak a társadalomban. A meditációs foglalkozásoknak is megvolt az eredménye. Ugye a börtönben elég sok negatív hatás éri a fogvatartottakat. A börtönártalmak közül az egyik legnehezebben viselhető a stressz, a megnövekedett stressz-szint, és a meditáció által az én csoportom tagjai megtanulták azt, hogy hogyan szálljanak szembe ezzel a stresszel, könnyedén és gyorsan meg tudták magukat nyugtatni. Részemről is, és a BV részéről is kiosztásra került néhány kérdőív. Ezek elégedettségi kérdőívek voltak, de ezen keresztül elég jól visszatükröződik az, hogy milyenek voltak ezek a foglalkozások. Az én kérdőívemre a következő válaszok érkeztek. Majdnem mindenki azt mondta, hogy új ismereteket szerzett a csoportokon, és hogy ezeknek a csoportoknak a légköre igen pozitív volt. Mindenki elégedett volt magával a csoportvezetéssel, a csapatnak több mint a fele kíváncsi lenne más hasonló foglalkozásokra is, és szívesen ajánlanák másoknak. A BV-s kérdőívekre ilyen válaszok érkeztek, magasan elégedettek voltak a csoport felét tekintve a foglalkozás minőségével, hasznosnak is tartották, majdnem mindnyájan. A 4 fő a tanultakat egyszerűen bevitte a zárkájukba, és ott fejlesztették tovább, megbeszélték másokkal, sőt olyan visszajelzés is volt, hogy tanították egymást bizonyos szinten a hallottak alapján. Egy visszajelzés érkezett arról, hogy kifejezetten megnyugtatónak tartotta, tehát megnyugvást találtak a foglalkozások hatására. Sajnos az egyik kérdőívet nem tudtuk értékelni egymást ellentmondó válaszok miatt. Így most az én empirikus kutatásomat szeretném egy ilyen komplex kutatási stratégiával kezdeni, amelyben egy kicsit inkább kidomborodna az esettanulmány, mint módszer. És a problémában leginkább
azt szeretném megfogalmazni, hogy milyen hatásai vannak a börtönlétnek, illetve a bűnelkövetéseknek a társadalomra, a társadalom különböző pontjaira, a családra, a munkaerőpiacra és egyéb, akár egyénileg megélt problémákra is gondolhatunk. A kutatási kérdéseimnek az alapja az, hogy milyen módon járulhat hozzá az andragógia a saját eszközeivel, a büntetés végrehajtás egyébként már működő, de talán még nem teljesen hatékony módszereihez. A mintát tekintve szeretnék 10x10 főből álló csoportot megfigyelni, és hogy milyen módszereket, foglalkozásokat, ami éppen van. Tehát gyakorlatilag több börtönben, most már 3 börtönből is kaptam olyan visszajelzést, egyik a Balassagyarmati Fegyházas börtön, ahol én sokat tevékenykedtem, de a Győri Büntetés Végrehajtási Intézetből is, és most Vácott van egy tárgyalásom, ahol valószínűleg, ha pozitív visszajelzést kapok, ott is tevékenykedhetek. És megfigyelném, hogy milyen jellegű programok vannak, és szeretném esettanulmányokon keresztül megvizsgálni, milyen ezeknek a hatékonysága. Kutatási eszközeimet leginkább kvalitatív módon bővíteném, még több csoportfoglalkozást megfigyelni, amennyit csak lehet, még több interjút készíteni, és ezeken keresztül eljutni oda, hogy a közeljövőben megfigyelhessen, milyen olyan pontok vannak a BV-ben, a BV reintegrációs eljárásaiban, amelyek fejlesztésre szorulnak, és egy programfejlesztésen keresztül szeretnék hozzájárulni ahhoz, hogy a BV elérje a céljait, nevezetesen azt, hogy a fogvatartottak könnyebben, hatékonyabban elérjék azt a pontot, hogy felkészültek a társadalomba való visszatérésre. Köszönöm szépen a figyelmüket, és várom a megtisztelő kérdéseket.